Vegyes technikával készültek a munkák, ami összefogja a kiállítást, ez a hangnem. A hiány, roncsolódás és az asszociáció közjátéka. A horror vákúi, ez egy régi művészettörténeti fogalom, ez gyakorlatilag a félelem irtózat az ürességtől, a vákuumtól. Többféleképpen jelenik meg a művészettörténetben, különböző időszakokban különböző szerepe van hogy úgy mondjam, az ürességnek a képzőművészetben. A legjobb példája erre az ókori ilyen domborművek, mint vizuális példa, ahol nincs gyakorlatilag üres felület a képeken, nem hagynak üres teret. És a különböző korokban, kultúrtörténeti korokban az ürességnek a fogalma különbözőképpen változik. Európában mindig valami hiátust jelent. Például Távol-Keleten, vagy mondjuk a bizánci festészetben, vagy a mozaik művészetben egész más szerepe van az ürességnek, mert ott éppen pont a fordítottja, ott a teljességnek egy plusz szférának a szimbóluma általában az űr. És ezeken a képeken, amiket kiállítottam, itt különböző aspektusokban jelenik meg az üresség, és általában úgy jelenik meg, hogy vagy háttér nélkül jelennek meg motívumok, és ki vannak emelve a kontextusukból, van, amikor végletekig leredukálva, van, amikor csak hiányzik egy-egy elem, mondjuk egy összefogó motívum, és a hiány gyakorlatilag megjelenik még roncsolás formájában is, amikor is a végeredmény gyakorlatilag veszít az érthetőségéből. Olyan tág asszociációs hálón mozognak a munkák, amik persze mindenkiben máshogy csapódnak le, vagy mást idéznek fel, de azért szándékaim szerint érthetők az alapközlendők a képeken keresztül. Ez egy tudatos döntés volt, hogy ne jelenjenek meg címek, direkt utalások a képek mellett. Van persze egy A4-es lista, ami van egy kicsi térkép, és akkor be lehet azonosítani, hogy melyik képnek mi a címe. Nem minden képnél segít a cím. Itt például vannak olyan címek, amik megszakadnak a mondat közepén. Az információk, a vizuális jelek gyakorlatilag veszítenek a tartalmukból folyamatosan. Kultúrtörténeti toposzok, mitológiai utalások, naturális elemek, átvitt tartalmak mindegy picit csorbulni látszik, vagy átalakulni így a korban, amiben élünk. Azért van benne ennek a hiánynak, az űrnek a kettőssége, mert nem tudjuk, hogy mi a A közös Burleszk című sorozat az jobban megelőzte ezt a kort, amikor mi most élünk. Ott inkább arról szólt, hogy mennyire vállaljuk mi az identitásunkat, vagy az arcunkat a bizonyos tetteink mellett. Tehát, hogy itt van egy kis csoport ilyen nylon zacskókba bújtatott fejek, de ugye természetellenesen vannak ezek az acskók rajtuk, így egy kicsit ilyen kedves karakterek lesznek belőlük, de ugyanakkor ilyen közös búdácsolásról, hogy mi próbálunk így működni a világban, meg létezni, ezt mennyire csináljuk maszkkal vagy maszk nélkül. Egyébként most egész más olvasata lehet annak a munkának. A rajz alapvető vizsgálata során kezdett el foglalkoztatni az, hogy mi történik, ha én a vonalnak testet adok, teret adok, mélységet adok a valóságban. És igazából egy játékkal indult, ami sokszor így van, azt gondolom,
így az ember alkotásai során, hogy sokat játszik, meg kísérletezik, és elindult egy olyan irány, amiben elkezdtem először csak kisméretben, aztán egyre nagyobban ilyen apró füzetfirkákat, amik ilyen lapszíli mellékszereplők voltak, vagy ilyen gondolatfoszlányok, ezeket felnagyítani térbe, meg átemelni. Gyakorlatilag létrehoztam egy olyan teret ilyen térbeli rajzokból, amikor át is bejárhatóak lettek ezek a térbeli rajzok, és ahogy az ember mozgott a térben, gyakorlatilag 360 fokos változásnak volt kitéve, mert a különböző nagyon egyszerű, komolyabb, kevésbé komolyabb, mélyebb tartalmukban is változó mélységű jelek. Tehát ez pont a firkából adódott, hogy voltak ilyen egészen könnyed gesztusok, és voltak ilyen mélyebb tartalmú, összetettebb munkák, de különböző hatást gyakoroltak egymásra ezek a motívumok. Én azt gondolom, hogy a papír síkján nem jöhetnek létre, viszont térben megtörténhetnek. Az esztétikus zöld sorozat az azért érdekes, mert ezekhez a munkákhoz nagyon erősen kapcsolódik. A különböző olvasatai a zöld fogalmának, hol ironikusabb, hol kevésbé ironikusabb, hol társadalomkritikusan. Tehát általában vannak olyan motívumok, amik engem foglalkoztatnak. És ugye itt az a történet, hogy természeti elemeket látsz, gyakorlatilag egy erdőt, meg egy óceánt, vagy tengert, és attól lesz antropomorf az egész történet, hogy ilyet a természettel csak az ember csinál, hogy ilyen alakúra kikészíti az állatbőröket. Tehát, hogy itt két asszociáció össze van kapcsolva. Tehát ez a megnyúzott természet, meg maga a természet. Az egész kiállításra elmondhatjuk, hogy elég antropomorf, annak ellenére, hogy megjelenik azért az ember figura, de mindig valamilyen kicsit kódolt formában. Például, ha megnézitek a fa motívumokat, ott is mindig valahogy megjelenik az ember, vagy az ember érzéseihez kapcsolódó szimbólumok, mint az esőfelhő, amikor folyamatosan esik az eső az ember fölött, akkor van egy nagyon erős vonulat, amin csak cipők, tehát ilyen enciklopédikus, klasszikus, általános alanyként értelmezhető cipők jelennek meg, vagy a kő, amit ugye vinni kell. Volt egy kiállításunk a Szent István bazilikában, és ott is megjelent a kő motívum. Ahogy az arc is meg szokott jelenni, simán, amikor le van választva mindenféle haj, meg minden, csak az arc, az is jön velem. Tehát úgy látszik, hogy vannak ilyen. Az évek során most már így kezdem azt érezni, hogy vannak ilyen velem jövő motívumok. Tehát, hogy engem ami érdekelt itt, ez a nagyon részletező, nagyon induktív látásmód, ami a grafikának egyébként a sajátja. Pont az volt a cél, hogy egy klasszikus hangnemet használjak, de kortárs technikákkal ötvözzen.